Jésus, je me sens bien pauvre Jézus, nagyon szegénynek érzem magamat. pour parler à ce jeune. Azért, hogy beszéljek ezekhez a fiatalokhoz. Viens à mon secours. Jöjj és segíts. Tu connais la soif de ces jeunes. Ismered az ő szomjukat. Tu sais ce dont ils ont besoin. Tudod, mire van szükségük. Tu as besoin de chacun d'eux Mindannyiójukra szükséged van. pour embellir l'église d'Hongrie. Azért, hogy szépítsed a magyar egyházat. Tu veux faire de chacun d'eux Mindannyiukból un saint, szentet akarsz művelni, comme Sainte Kinga aujourd'hui. mint Szent Kinga, mai szentünk. Seigneur, je te demande, Arra kérlek, Uram, viens et parle-nous. jöjj és beszélj hozzánk. Vierge Marie, Szűz Anya, nous nous confions à ta prière. a Te imádra bízzuk magunkat. Tu es notre maman. Te vagy az édesanyánk. Prie pour nous. Imádkozz érettünk. Réjouis-toi. Üdvözl légy, Mária, kegyelemmel teljes, az Seigneur, Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján, amen. Sainte Kinga, Szent Kinga, prie pour nous. könyörög érettünk, Du Père, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Sia. Hogy vagy? Pourquoi je vous ai demandé de prendre une pierre? Miért kértem tőletek, hogy vegyetek magatokhoz egy kis követ? La retraite, c'est comme un temps privilégié Mert a lelki gyakorlat egy kiválasztott idő, où Dieu veut changer mon cœur de pierre en cœur de chair. ahol Isten a kőszívemet hússzívével akarja változtatni, Pour me convertir, hogy megtérjek, pour me rendre plus belle. hogy még szebb legyek. Cette pierre, c'est mon cœur. Ilyen a szívem, mint a kő. Touchez cette pierre. Fogjátok meg a követeket. Parfois, notre cœur est dur. Néha ilyen kemény a szívünk, Nous sommes égoïstes. mert egoisták, Nous önzők avons vagyunk. besoin de nous convertir. Szükségünk van, hogy megtérjünk. Tous, sans exception. Mindannyiunknak erre van szüksége. Moi, la première. Én vagyok az első ebből. Peter aussi. Én vagyok a második. Morgit aussi. Ő a harmadik. Rebecca aussi. Negyedik. A Rebi. Garçon, Fiúk, toi aussi. te is. C'est mon cœur. Ez a szívem. Et Jésus veut changer ce cœur. És ezt meg akarja változtatni. N'ayez pas peur de dire à Jésus, Ne féljetek attól, hogy mondjátok Jézusnak. Jésus, durant cette retraite, change mon cœur. A lelki gyakorlat alatt változtasd meg a szívemet. Il y a une phrase de Jean-Paul Ier que j'aime beaucoup. Első János Pál pápa mondatát nagyon szeretem. Seigneur, accepte-moi tel que je suis, Uram, fogadj el olyannak, amilyen vagyok. mais par amour du ciel, De az ég szerelmére ne me laisse pas tel que je suis. ne hagyj olyannak lenni, amilyen vagyok. Oui, nous avons besoin de changer tous. Szükségünk van a változásra mindannyiunknak. Nous sommes baptisés, Meg vagyunk keresztelve, mais si aujourd'hui un Chinois de hogyha ma egy kínai venait pour découvrir la foi eljönne azért, hogy felfedezze a hitet, et qu'il habitait chez toi és mondjuk hozzád költözne une semaine, egy hétre, il te regarde vivre, és azt nézné csak, hogy élsz, ou il te regarde vivre, megnézne vagy tégedet, hogy élsz. est-ce que ce Chinois comprendrait? Megértené-e, Ce Chinois qui ne connaît pas Jésus, aki nem ismeri Jézust, qui n'a jamais entendu parler de lui, még nem is hallott róla soha, ce que ça veut dire être baptisé? hogy mit jelent kereszténynek, kereszteltnek lenni. Comment je vis? Hogyan élek? Qu'est-ce que les autres voient de moi? Mit látnak az életemből a Est-ce que többiek? je suis un signe visible? Valóban látható jel vagyok? Est-ce que les autres qui me voient Akik látnak, sont jaloux? Sont jaloux. hogy irigyek-e? C'est une bonne chose que d'être jalouse. A jó dolog irigynek lenni.
N'ayez pas peur d'être jaloux. Ne féljetek attól, hogy irigyek lesztek. Rebecca, de quoi tu es jalouse? Rebi, te irigy vagy? Quand tu es jalouse, Amikor irigy vagy, ça veut dire que quelque chose est important pour toi. hogy van valami fontos számodra. Vos sentiments sont importants, les jeunes. Hát, hogy, Les sentiments sont importants. hogy ezek az érzéseitek fontosak fiatalok számára. Rebecca, tu dois rendre les autres jaloux. A többieket irigyé kéne tenned. Jaloux de la beauté de ce que je suis. Annak a szépségére, ami vagyok, ami vagy. Alors, Dieu veut changer mon cœur. Isten meg akarja változtatni a szívemet. Mais la retraite, c'est aussi Mert a lelki gyakorlat un temps olyan idő is, où je dois découvrir ce qui est essentiel dans ma vie. az életemnek a lényegi részét kell felfedeznem. Parce que nous perdons le plus vite ce qui est essentiel. Azért, mert nagyon gyorsan hajlamosak vagyunk elveszíteni a lényeget. Je cours derrière les choses secondaires Mert másodlagos dolgok után futok. et je perds ce qui est essentiel. És ezáltal elveszítem, ami lényeges, alapvető. Moi, une sœur consacrée, Én egy megszentelt életű nővér. je peux courir, Én is futhatok. faire plein de choses Csomó dolgot csinálhatok. et je peux passer à côté de ce qui est essentiel. És elszaladhatok a lényeges mellett. Une mère de famille, Egy családanya, un père de famille, vagy családapa. vous Ti pouvez faire plein de choses csomó dolgot csinálhattok. et passer à côté de ce qui est essentiel. És ti is elmehettek a lényeges mellett. Un jour, une femme en Pologne, Egy napon egy lengyel asszony, elle avait 75 ans 75 éves volt, et elle m'a dit, je voudrais que mon mari puisse vivre encore 2 heures. azt mondta nekem, azt szeretném, hogyha a férjem még 2 órát élne. Il est mort de la crise cardiaque très brusquement. Hirtelen szívrohamba halt meg a férje. Je lui ai posé la question, És megkérdeztem tőle, pourquoi tu voudrais encore 2 heures avec miért lui? pont 2 órát kértél a férjednek? Je fais beaucoup de choses pour lui. Azt mondta, hogy annyi mindent tettem érte. Je fais la cuisine, le ménage, etc. Főztem rá, takarítottam rá, ilyesmi. Mais avant sa mort, pendant 2-3 ans, je ne lui ai jamais dit qu'il était le seul homme de ma vie que j'aimais. Az utóbbi 2-3 évben halál előtt sohasem mondtam neki, hogy te vagy az egyetlen férfi az életemben, akit szeretek. Trouver ce qui est essentiel. Megtalálni a lényegeset. Parfois, notre vie est comme cassée en 1000 morceaux. Néha az életünk 1000 darabra töredezik. Et la retraite, c'est pour ramasser et trouver ce qui est essentiel. És a lelki gyakorlat erről szól, hogy összeszedjük ezeket a darabokat, és megtaláljuk a lényeget. Pour trouver quelle est la source de ma joie profonde. Hogy megtaláljam a mélységes örömömnek a forrását. Si je te posais la question, Hogyha megkérdezném tőled, quelles sont tes sources de joie mik az örömöd forrásai, et de tristesse? vagy éppen a szomorúságot forrása. Est-ce que tu es triste Szomorú vagy? parce que ta voisine est plus intelligente, plus belle? Mert a szomszédod szebb vagy értelmesebb. Pourquoi je suis triste? Miért vagyok szomorú Et ettől? pourquoi je suis heureuse, joyeuse? Vagy éppen miért vagyok boldog? C'est important de se poser la question. Fontos, hogy ezt a kérdést föltegyük. Et si je pesais sur la balance És hogyha mérlegre tenném mes sources de joie et de tristesse, az örömeim és a szomorúságaim qu'est-ce qui est forrását, plus fort? mi az erősebb? Parce que parfois, nous pouvons avoir beaucoup de couches. Mert néha több réteg van bennünk.
qui font que le puits de mon cœur est comme vide, épuisé. amelyek elfedik a szívemnek a forrását. Je ne comprends plus la parole de Dieu. Már nem értem az Isten igéjét, Je ne peux pas entendre la voix de Dieu. nem hallom a hangját. Un jour, j'ai prié pour un séminariste. Egyszer egy szeminaristáért imádkoztam. Il était 4 mois avant d'être ordonné prêtre. 4 hónappal a szentelés előtt Très állt. doué, très intelligent, très beau. Nagyon tehetséges volt, értelmes és szép. Et une sœur qui a prié pour lui És egy nővér, aki imádkozott érte, lui a dit une parole. adott neki egy igét. Je te vois, petit enfant. Kisgyermeknek látlak tégedet. Tu as 11 couches de vêtements. 11 couches. 11 couches. Une couche, deuxième. Tu vois, beaucoup de vêtements. Une couche, c'est une, deux, trois. Couche. Tehát nagyon sok réteg van rajtad, ruharéteg. Couche de vêtements. Plein de 11. 11, most 11, értettem 11, meg. 11 couches. Tehát 11 réteg ruha van rajtad. Et sa maman voulait enlever les couches, enlever ses vêtements. És az anyukája le akarta hántani róla ezeket a ruhákat levenni, ezt a sok réteget. Et il ne voulait pas. De ő nem engedte. C'est ton cœur. Éljen a szíved. Tu vas être prêtre. Pap leszel. Mais tu as mis plein de couches dans ton cœur. De egy csomó réteg van a szíveden. Tu es très intelligent. Értelmes vagy. Mais tu ne permets pas à Dieu de te parler. De nem engeded meg Istennek, hogy szóljon hozzád. Ce séminariste, il a commencé à pleurer, à pleurer. Elkezdett nagyon sírni ez a szeminarista. Je l'ai rencontré 3 ans après. 3 évvel később találkoztam vele. Il a dit, c'était le cadeau de Dieu. Azt mondta, ez volt az Isten ajándéka számomra. De me rendre compte que je ne permettais pas à Dieu de me toucher. Hogy megértsem, hogy nem engedtem meg az Istennek, hogy megérintsen engemet. J'ai pleuré, Sírtam, j'ai crié, kiabáltam, kiáltottam, et il est venu à mon secours. és segített nekem. Est-ce que Dieu, aujourd'hui, peut me parler? Megengedem-e Istennek, hogy szóljon ma hozzám? Je suis baptisée, Meg vagyok keresztelve. mais est-ce que je connais la date de mon baptême? Ismerem-e a keresztségem dátumát? Quel jour tu as été baptisé? Melyik nap lettél megkeresztelve? Ceux qui sont mariés, chaque année fêtent l'anniversaire de leur mariage. A házasok minden évben megünneplik az évfordulójukat. Ceux qui sont amoureux fêtent l'anniversaire de leur première rencontre. A szerelmesek megünneplik a találkozásuk napját. Est-ce que tu fêtes le jour de ton baptême? Megünnepled a keresztséged napját. Pourquoi c'est important le baptême? Miért fontos a keresztség? Le jour de mon baptême, A keresztségem napja. Dieu a voulu me dire, Azt akarta nekem mondani Isten, je veux que tu sois mon ami, mon intime. azt mondta nekem, hogy azt akarom, hogy a barátom legyél, és a bizalmasom. Je vais vous donner quelques points pour le baptême. Most a keresztségről szólok néhány Je szót. ne suis pas théologienne, Nem vagyok teológus, mais je vais juste vous dire des points qui m'ont touchée. de azokról a pontokról szeretnék beszélni, amelyek engemet megérintettek. Alors le premier cadeau du baptême, A keresztség első ajándéka, c'est l'intimité avec Dieu. ez a bensőséges közelség Istennel, À cause du péché originel, mert az eredeti bűn miatt Adam et Ève a perdu cette intimité avec Dieu. Ádám és Éva pontosan ezt a bensőségességet, közelséget veszítette el Istennel. Et ensuite, Dieu, à travers l'incarnation, És aztán Isten a megtestesülésen keresztül s'est fait homme, emberré lett. s'est fait tout proche de nous, Egészen közel lépett hozzánk, pour me dire, n'aie pas peur de mon intimité. hogy azt mondja, hogy ne félj a velem való intimitástól. Le baptême me redonne cette intimité avec Dieu. Pontosan ezt az intimitást adja vissza a keresztség Istennel. Il me redonne un cœur d'enfant Gyermekszívet ad, pour que je puisse dire,
à Dieu Papa. hogy az Istennek azt mondjam, hogy papa. Je te baptise au nom du Père, du Fils et de l'Esprit. Megkeresztellek az Atya, a Fiú és a Szentlélek Quelque nevében. chose de très simple. Ez olyan egyszerű. Et un miracle se produit. Mégis egy csoda az, ami történik. La Trinité habite en moi. A Szent Háromság belém költözik. Je peux parler à Dieu. Beszélhetek hozzá. Je peux lui dire papa. Mondhatom neki, apuka. Peu importe si je dors pendant le baptême, Mindegy, aludhatok is akár a si je keresztségem pleure alatt. ou pas. Vagy sírok, vagy nem. Des choses toutes simples. Nagyon egyszerű dolgok. Et un miracle se produit. Mégis egy csoda az, ami történik. Demain, on va parler de la prière. Holnap az imádságról beszélünk. Parce que intimité veut dire je passe du temps gratuitement avec l'autre. Az intimitást ezt jelenti, hogy ingyenes időt töltök el a másikkal. Je veux être son ami. Mert a barátja akarok lenni. Nous avons été créés à l'image de Dieu. Mert Isten képére lettünk teremtve. Et cette image n'a pas été abîmée. És ez a kép, ez nem romlott el, és nem tört össze. Mon âme est spirituelle. Az én lelkem lelki, spirituális valóság. C'est la ressemblance qui a été abîmée. A hasonlóság az, ami sérült. J'ai perdu cette ressemblance de Dieu. Ezt a hasonlóságot veszítettem el Istennel. Parfois, quand vous voyez un enfant, Néha, amikor egy gyermekre néztek, vous dites, il ressemble comme deux gouttes d'eau à son papa ou à sa maman. azt szoktuk mondani, gondolom lengyelül, hogy úgy hasonlít apukájára, mint anyukájára, mint két csepp víz. Et Dieu veut que je ressemble, que tu ressembles comme deux gouttes d'eau à ton papa du ciel. És Isten azt akarja, hogy úgy hasonlítsunk mennyei atyánkra, mint két csepp víz. C'est le premier point, intimité avec Dieu. Tehát az Istennel való bensőséges közelség az első pont. Deuxième point, A második. c'est la déclaration d'amour de Dieu qui me dit pour la première fois, je t'aime à la folie. A szerelemnek a bevallása Istennel, aki ő mondja ezt nekünk, hogy az őrültségig szeretlek téged. Dieu s'engage à ma conception de m'aimer d'un amour éternel. Az én fogantatásom pillanatától fogva Isten elköteleződik, hogy örök szeretettel szeret engem. Dieu m'a toujours voulu. Mindig akart engemet. Il veut mon bonheur. A boldogságomat akarja. Mais est-ce que je crois que je suis aimé à la folie? De elhiszem-e, hogy őrült módon szeretve vagyok? Jean 23 23. János pápa. a Szent dit une 23. phrase que j'aime beaucoup. Egy mondatot mondott, amit nagyon szeretek. Si Dieu avait une photo sur sa table de nuit, Hogyha Istennek lenne az éjjeli szekrényén egy fotó, sur cette photo, tu serais te lennél rajta, Marie. Mária. Est-ce que tu crois Elhiszed-e, hogy te lennél que ezen? tu es sur la table de nuit de Dieu Hogy Isten éjjeli szekrényén a te fotód van, qui te regarde, és néz tégedet. qui à chaque instant de nuit et de jour veut te dire je t'aime à la folie? És éjjel-nappal ezt szeretné neked mondani, hogy az őrültségig szeretlek téged. Est-ce que nous croyons que Dieu m'aime, peu importe mes péchés, mes fragilités? Hogy Isten szeret bennünket akkor is, amikor törékenyek vagy bűnösek vagyunk. Hiszünk ebbe? Le baptême, c'est comme si la première fois Dieu me disait tu as du prix à mes yeux, je t'aime. A keresztség egy ilyen pillanat, amikor Isten ezt mondja nekünk, hogy szeretlek tégedet. Au début de l'Église, Az egyház kezdetekor il y a une vieille cérémonie de baptême. volt egy régi keresztségi szertartás. Où l'évêque disait à nos catéchumènes, Ezt mondta a püspök a katekumeneknek. je vais écrire vos noms dans un livre Beleírom a neveteket egy könyvbe, avec l'encre. tintával. Mais Dieu va écrire vos noms sur les tables éternelles et indescriptibles. De Isten a neveteket egy örök és összetörhetetlen táblára fogja írni. Dans le ciel.
méghozzá az égben. Depuis ce moment, Ettől a pillanattól fogva tu as un nom au ciel. a neved föl van írva a mennyben. Et c'est pour l'éternité. És Pour ez toujours. mindörökre így lesz. C'est magnifique. Ez csodálatos. Dieu a gravé mon nom dans le ciel. Isten bevéste a nevemet a mennybe. Je ne suis pas un numéro, Nem egy szám vagyok, comme dans un passeport ou ma carte d'identité. mint egy útlevélbe vagy egy személybe. Dieu me connaît. Ismer engemet Il Isten. m'aime. Il me désire. Szeret és vágyakozik rám. Je n'ai pas besoin pour gagner son amour. Nincs szükségem arra, hogy megnyerjem a szeretetét. Parfois, nous disons, oui, je crois qu'il m'aime, Néha azt mondom magamba, igen, azt hiszem, hogy szeret. mais je dois gagner son amour. De meg kell Je nyernem dois a faire szeretet. quelque chose. Valamit ehhez pour qu'il tennem m'aime. kell, hogy szeressen. Je dois me confesser. Például úgy onnom kell. Je dois être correct. Olyan rendesnek kell lennem. Et après, Dieu me prendra dans ses bras. És majd utána átölel Isten. Non. Quand vous allez au confessionnal, Ez nem így van. És amikor mentek a gyóntatószékbe, pour confesser vos faiblesses, hogy a gyengeségeiteket bevalljátok, Dieu vient avant pour vous prendre dans ses bras. Isten már előtte érkezik, hogy karjába szorítson benneteket. Je connais un prêtre Ismerek egy papot, qui a dit, je voudrais toujours être devant le confessionnal et prendre les gens dans les bras. azt mondta ez a pap, hogy szívem szerint ott állnék a gyóntatószék előtt, és mindenkit megölelnék a gyónás előtt. Pour qu'ils puissent comprendre à quel point ils sont aimés. Hogy megértsék, hogy mennyire szereti őket Isten. Alors le deuxième point pour le baptême, c'est la déclaration d'amour de Dieu. Tehát a második pont a keresztséget illetően Isten szerelemvallomása. Le troisième cadeau du baptême, A harmadik ajándék a keresztségnek, c'est que avec le baptême, je commence mon chemin à la sainteté. a keresztséggel elkezdem az életszentség felé vezető utamat. Dieu veut que je mette du feu de l'amour. Azt akarja a Jóisten, hogy hordozzam a szeretetnek a tüzét. Il veut faire de cette fille, Ebből a lányból. comment elle s'appelle? Toi, Hogy hívnak? Mondd a nevedet. Marie. Mária. Maria. Mária. Il veut faire de Marie comme une allumette. Egy gyufát akar belőle csinálni. Une allumette, oui, mais je qui va mettre le feu. De aki gyújt és tüzet visz, Veux-tu, Marie, szeretnél tüzet vinni. mettre le feu de l'amour dans le monde? A szeretet tüzét vinni a Le világba. monde va devenir plus beau. Sokkal szebb lesz és jobb lesz a világ. Je crois que l'année dernière, vous avez parlé de la sainteté. A tavalyi évben a szentségről volt szó itt köztünk, Alors, je vais m'arrêter là. és most megállok itt. La sainteté, c'est d'être un chrétien normal. Az életszentség azt jelenti, hogy normális keresztény vagyok. C'est tout. Ennyi. C'est simple. Ilyen egyszerű. Et la quatrième grâce de mon baptême, A keresztségem negyedik kegyelme, c'est que je ne suis plus seule. hogy nem vagyok többé egyedül. Je deviens membre d'une famille. Egy család tagjává válok. Peter est mon frère, Én vagyok az ő testvére. même s'il est hongrois. Még ha magyar, akkor is. Mais Rebecca est aussi ma sœur. Rebeka szintén az én nővérem, hugom. Et Dori, ou comment Dori. Dori est la Dori. sœur là-bas hongroise. Dori. Voilà. Ő is az én Ez- nővérem. Tu es mon frère. Ő pedig te is a testvére vagy neki. Nous faisons Testvérem partie de vagy. l'Église. Mert az egyház tagjai vagyunk. Dieu veut que je partage la richesse de mon baptême aux autres. Azt akarja Isten, hogy másokkal megosszam a keresztségem gazdagságát, kincsét. C'est pour cela ce que Kata a dit. Non, comment elle s'appelait? Oui, la fille qui disait que, tu vois, Kata. je prie pour toi. Voilà. Amit Kata mondott itt az imádságról, az imakártyákkal kapcsolatban, Quand je fais la retraite, comme ici, amikor lelki gyakorlaton vagyok, mint most, je ne dois pas seulement penser à moi. nem csak magamra kell gondolnom. Je dois sortir de mon égoïsme Ki kell lépnem az önzőségemből, et penser à mon voisin,
Azért, hogy à szolgáljam ma voisine. a jobb vagy a baloldali Parce que nous sommes szomszédomat, tous des frères et sœurs. mert mindannyian testvérek Je suis vagyunk, responsable de l'autre. és felelős vagyok a másikért. Je ne peux pas seulement dire, mon Dieu, je veux ça, ça, ça. J'espère que tu vas me donner tout. Nem mondhatom Istennek, Uram, ezt, és akarom, és ezt Non. adjad nekem, léci. Je suis responsable de mon frère, de ma sœur. A testvéreimért is felelős vagyok, fiúkért, lányokért. Parce que je fais partie d'une famille. Azért, mert ugyanannak a családnak vagyunk a tagjai. Et le point suivant de la grâce de mon baptême, c'est la vie nouvelle. A következő pontunk, a keresztség kegyelme, az az új élet. C'est la robe blanche qui signifie cela. És a keresztségben a fehér ruha jelképezi ezt. Au début de l'Église, on la portait une semaine Az egyház kezdetén egy hétig hordták ezt a fehér ruhát, pour montrer que Dieu veut qu'il y ait quelque chose de nouveau, hogy megmutatni, hogy Isten valami újat akar. que je suis appelée à une vie pleine, Hogy teljes életre hív Isten. pas à une vie tiède, médiocre, non. Nem egy langyos, meg ilyen középutas életre. Avec le péché originel, il y a comme un goût de la vie qui a été perdu en nous. Az ősbűn által, mint hogyha elveszítettük volna az élet ízét. Et Dieu veut me redonner ce goût de la vie. És pontosan az élet ízét akarja Il veut visszaadni chasser nekem. de moi la mort. Azért, Il veut mert chasser la mort, la tristesse. el akarja űzni az életemből a halált és a szomorúságot. Nous avons revêtu le Christ. Krisztusba öltözködtünk. Dieu veut me libérer de mon péché, de mon moi, És a bűneimtől, önmagamtól is meg akar engemet szabadítani Isten. du repliement sur moi-même, A önmagamba való bezárkózottságomtól. pour que je puisse vivre la vie nouvelle, Hogy az új életemet tudjam élni. pour que je puisse découvrir qui je suis. Hogy felfedezhessem, ki vagyok valójában. À travers le baptême, par les formules de baptême, A keresztségi hitvallás által, quand nous disons je renonce au Satan, je renonce au mal, etc. amikor azt mondom, hogy ellene mondok a rossznak, a sátánnak, stb. Je dis je renonce à une vie médiocre. Azt is mondom, hogy egy középszerű életnek mondok ellent. Dieu veut que vous soyez des hommes et des femmes passionnés pour lui. Azt akarja Isten, hogy szenvedélyes Isten szeretők legyünk. Dieu veut que tu découvres la source profonde de ta joie. Azt szeretné Isten, hogy az örömöd mélységes forrását fedezd föl benne. Et quelle est la source la plus importante de notre joie? És mi a mi örömünk legfontosabb forrása? Ce sont de belles relations. A szép kapcsolataink, C'est l'amitié. a barátság. Et là, après le baptême, j'arrive à la deuxième partie de mon enseignement. És a keresztség után most elérkezek a tanításom második pontjához. Un prêtre de Pologne, Christophe, Egy lengyel pap, Krisztóf, qui est mort, aki meghalt. il m'a beaucoup appris. Sokat tanított nekem. Il a mis l'amitié au centre de son enseignement. A tanításának a középpontjába a barátságot helyezte. Il a dit que le but de tout, c'est l'amitié. Azt mondta, hogy mindennek a célja a barátság. Quel est le but de baptême? Mi a keresztségnek a célja? Que je devienne ami de Dieu Hogy Isten barátja legyek, et des hommes. és az emberek Que je barátja. puisse avoir de belles relations. Hogy szép kapcsolataim legyenek. Mais aujourd'hui, avec Facebook, WhatsApp, je ne connais pas tout. Szóval ezekkel a dolgokkal, de nem ismerek mindent ezekből, Facebook, WhatsApp, Nous stb. avons plein d'amis. Nagyon sok a barátunk, az ismerősünk inkább. Ma sœur, j'ai mis l'ami au Facebook. Mondja valaki nekem, nővér,
Est-ce que ce sont, ismerősnek jelöltelek a Facebookon. est-ce que ce sont vraiment tes amis? Ezek tényleg barátok? Qu'est-ce que c'est l'amitié pour toi? Mi az igazi barátság a számodra? Le baptême, les sacrements, l'Église, la communauté de béatitude. A keresztség, a szentségek, az egyház, a 8 boldogság közösség. Tout cela sert à ce que je puisse vivre une amitié, de belles relations. Mind erre valók, hogy megéljem a barátságot, szép kapcsolataim legyenek. C'est la chose la plus importante. Ez a legfontosabb dolog. Nous sommes faits pour avoir de belles relations, Azért lettünk megteremtve, hogy szép kapcsolataink legyenek. mais pas des relations superficielles, De nem felületes kapcsolatok, où je prends des masques, ahol fölveszek mindenféle où maszkokat, je me cache devant l'autre, elbújok a másik elől, où je me sers de l'autre, vagy kihasználom a másikat. où je cherche uniquement le plaisir que Ouais. l'autre peut me donner. Csak azt az élvezetet keresem, amit a másik nekem adhat. Qui sont tes amis? Kik a te barátaid? Qui peut dire tu es mon ami? Ki tudja neked azt mondani, hogy te vagy a barátom? Je rencontre tant de personnes dans ma vie. Sok emberrel találkozom az életem során. Chaque rencontre est importante. Mindegyik találkozás fontos nekem. Chaque rencontre me permet de tisser des fils. Mindegyik kapcsolat megengedi nekem, hogy szőjek a fonalammal. Plus il y a de fils dans le tissu, Minél több fonal van, szál van a szövetben, plus il est solide. annál erősebb. Moins il y a de fils dans un tissu, Minél kevesebb a szál a szövetben, il est moins solide. annál gyengébb. C'est pareil pour nous, Ugyanez van az életünkkel kapcsolatban, dans nos relations. a kapcsolatainkban. Plus je sais entrer en relation avec d'autres, Minél igazabb módon tudok kapcsolatba lépni a másikkal, plus je découvre la valeur que je suis. annál inkább felfedezem a saját magam értékét. Plus je deviens capable d'aimer. Minél inkább képessé válok a szeretetre. Souvent, les gens qui sont en dépression, Gyakran a depressziós emberek c'est parce qu'ils crient « J'ai soif de belles relations ». tulajdonképpen azután kiáltanak, hogy szép kapcsolatokra van szükségem. J'ai soif d'amitié. Szomjas vagyok barátságokra. Je veux aimer. Szeretni Je akarok. veux être aimé. Szeretve akarok lenni. Mais il y a des règles d'amitié. De a barátságnak is vannak szabályai. La première règle importante, Az első szabály. c'est que j'apprends l'amitié toute ma vie. Hogy az egész életem erre szolgál, hogy megtanuljak barátnak lenni, a barátságot megtanuljam. Il y a des cours de permis de conduire. Például, hogyha valaki jogosítványt akar szerezni, akkor el kell menni a tanfolyamra. Il y a des cours pour être prof de français. Például, hogy francia tanár legyek, ugyanúgy meg kell Mais il tanulnom. n'y a pas de cours d'amitié. De nincs barátságkurzus. Toute la vie, je dois apprendre à être ami. Mert az egész életem erre szolgál, hogy barát legyek. Ami de Dieu et d'autres. Az Isten és a többiek barátja. Lisez Jean 4. Olvassátok el Szent János 4. fejezetét. C'est Jésus et la Samaritaine. A szamaritániai asszony története. C'est Szamariai. très long, ce chapitre. Nagyon hosszú ez a fejezet. Il parle de l'amitié. És pont a barátságról szól. Parce que l'amitié, c'est un chemin. Azért, mert a barátság az egy út. Je ne peux pas rencontrer... Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment Mi a neved? Fanni? Fanny. Fanni. Je ne peux pas rencontrer Fanny Nem találkozhatok Fannival. et au bout de 3 minutes dire tu es mon ami. És 3 perc múlva azt mondani, te vagy a Pas barátom. possible. Nem Pas lehetséges. possible. Nem lehet. L'amitié, c'est un chemin. Mert egy út a barátság. N'ayez pas peur
de suivre ce chemin patiemment. Ne féljetek szenvedélyesen járni ezen az úton. Il y a 2 mois, en Pologne, 2 hónappal ezelőtt Lengyelországban il y a les amis de la communauté qui se sont rassemblés. a 8 boldogság közösség barátai összegyűltek. Il y a un couple qui est marié depuis 40 ans. Van egy 40 éves házaspár, már 40 éve házasok. Ils ont entendu parler des amis de l'agneau de la communauté Hallottak a 8 boldogság közösségbe a báránybarátokról. l'année précédente. Ez tavaly volt. Et ils ont dit, on voudrait être amis de l'agneau. És azt mondták, hogy mi is báránybarátok szeretnénk lenni. Mais elle a dit à son mari, De azt mondta a feleség a férjének. est-ce que je suis ton ami? De tényleg én a te barátod vagyok? Comment je peux devenir ami de l'agneau Hogy lehetek a bárány barátja, si je ne suis pas ton ami? hogyha nem vagyok a te barátod? Après 40 ans de mariage, 40 év házasság után mondta ezt neki. dans ce couple, ils ont osé se poser cette question. Merték föltenni ezt a kérdést egymásnak. Sommes-nous vraiment amis l'un pour l'autre? Tényleg egymás barátai vagyunk? Alors la première règle de l'amitié, c'est toute la vie que je l'apprends. Tehát a barátság első szabálya, hogy az egész életem erre szolgál, hogy megtanuljam a barátságot. Deuxième règle, Második szabály. l'amitié, c'est pour des gens passionnés. A barátság a szenvedélyes embereknek való. J'aimais bien regarder dans l'orchestre Monica et Josie. Nagyon tetszik Josie. Józsit és Monikát néznem, nagyon élvezem a zenekarban, amikor nézem Passionné, őket. Josie. Azért, mert Józsi Passionné. szenvedélyesen játszik. Un père de famille Egy családapa, qui laisse son enfant, sa femme, aki leadja a gyermekét a pour chanter pour feleségnek, Dieu, là, ici. azért, hogy Istennek tudjon énekelni. Passionné. Mert szenvedéllyel csinálja, amit csinál. Pensez, un exemple, un chien de chasse. Tu vois, Például egy vadászkutya példáját hozzuk elő. si je dois porter le chien pour aller à la chasse, Tehát, hogyha vadászkutyát az ölembe kell hordoznom, hogy elmenjek est-ce qu'il vadászni, va chasser quelque chose? valóban vadászni fog nekem az a No. kutya? Hát valószínű, hogy nem, biztos, hogy nem. Et nous sommes parfois comme ça. Néha ilyenek vagyunk. Je dois aller à l'église. Templomba kell mennem, Je dois me confesser. gyónnom kell, Je dois faire la vaisselle. mosogatnom Je kell, dois louer Dieu. Istent kell dicsérnem. Mais Istenem, Istenem! ça va Bocsánat. pas. Ça va pas? Ça va pas. Ez így nem jó. L'amitié, c'est pour des gens passionnés. Mert a barátság az a szenvedélyes Soyez embereknek való. passionnés dans l'amour. A szeretetben legyetek szenvedélyesek. C'est uniquement les gens passionnés qui vont transformer l'église d'Hongrie. Kizárólag a szenvedélyes emberek fogják átformálni, átalakítani a magyar egyházat. Qui vont mettre le feu. Akik gyújtani fognak, tüzet visznek. Mais une autre règle de l'amitié, Egy másik szabály a szeretettel, barátsággal kapcsolatban. je dois accepter d'être mendiant de l'amour. El kell fogadnom, hogy a szeretet koldusa vagyok. Parfois, nous voulons seulement donner à l'autre. Néha csak adni akarunk a másiknak, Mais être pauvre, recevoir, c'est plus difficile. de szegénynek lenni és elfogadni nehezebb néha. L'amitié se construit quand je reçois et je donne. A barátság akkor épül, amikor befogadok és adok. Mais je dois accepter de demander de l'aumône à l'autre. De el kell fogadnom, hogy adományt kérjek a másiktól, ajándékot kérjek tőle. C'est ça, bienheureux les pauvres de cœur. Ezt jelenti az a mondat, hogy boldogok a szívükben szegények. Un jour, un prêtre a dit aux séminaristes, Ö, un jour, un prêtre en Pologne a dit aux séminaristes, a un jour, un prêtre, prêtre? un prêtre, un Un sacerdot, prêtre? un prêtre, Un prêtre? un prêtre, Oui, oui, après? a dit aux séminaristes, Adi, ó szemináriszt. Egy nap egy pap azt mondta a szemináristáknak, on va aller près de la cathédrale elmegyünk a pour faire de székesegyházba l'aumône. Pour faire de l'aumône. azért, hogy adományokat adjunk. Et tous les séminaristes És minden szeminarista
fogta, zsebét Ils telepakolta. pensaient qu'il fallait donner de l'argent. Azt gondolták, hogy majd pénzt adunk a katedrálisba, a székesegyházba. Nem erről van szó. Nem ez volt a terv. Non, Nem. demander l'aumône. Kérni adományt. Demander l'aumône à l'autre. A másiktól kérni adományt, Qu'est-ce que ça veut ajándékot. dire? Mit jelent ez? C'est des choses toutes simples. Ez nagyon egyszerű dolog. J'ai besoin de toi, petit. Szükségem van rád, Peti, J'ai besoin que tu me regardes. hogy rám nézz. J'ai besoin de passer 5 minutes avec toi Szükségem van rá, hogy 5 percet eltöltsek veled, pour que tu me dises qui tu es, hogy elmondjad nekem, hogy ki quelle est vagy. ta source de joie, Hogy mi az örömöd de forrása, tristesse. vagy éppen mitől vagy szomorú. C'est ça être pauvre. Ez a szegénység. Être capable de dire à l'autre, j'ai besoin de toi. Hogy el tudja mondani a másiknak, hogy szükségem van rád. Peux-tu passer 5 minutes avec moi? Hogy 5 percet tölts el velem, Léci. Si tu demandes à cette fille, Vagy ettől a lánytól. est-ce que je peux passer un peu de temps avec toi? Megkérdezem tőled, egy kis időt tudsz rám szánni? Mais elle dit, qu'est-ce que tu veux faire? Azt fogja nekem mondani, mit akarsz csinálni? Rien, Semmit. juste être avec toi. Csak veled akarok lenni. C'est ça l'amitié. Ez a barátság. Demander l'aumône. Hogy könnyű adományt kérjek. Nous avons tous besoin de l'aumône. Mindannyiunknak szükségünk van Nous a avons másik tous besoin les uns des autres. adományára, és szükségünk van egymásra. Mais parfois, dans l'amitié, nous sommes boulimiques. De néha a barátságban bulimiások vagyunk. Je vais une boulangerie Nekem van egy egész pékségem. et Dieu veut que je demande une miette. És igazából Isten tőled egy morzsát kér. Accepter des miettes dans l'amitié. Elfogadni a morzsákat a barátságban. Des petits gestes tout simples. A nagyon egyszerű kis gesztusokat egymás Se felé. nourrir humblement des gestes simples. Hogy alázatosan, egyszerű gesztusokból táplálkozzunk. La vraie amitié, c'est des petits gestes d'aumône. Az igazi barátság az adományoknak az egyszerű gesztusaiból áll össze. Que nous nous donnons mutuellement, Amit egymásnak kölcsönösen adunk. en nous respectant. Úgyhogy tiszteljük egymást. Un jour, une fille en Allemagne, Egy nap egy lány Németországban, son papa conduisait des trains. a apukája masinista volt, Il aimait beaucoup son métier. nagyon szerette munkáját. C'était son dernier jour de travail. Ez volt az utolsó napja a munkájában. Elle savait que ça allait être triste pour son papa d'arrêter de travailler. És tudta a lány, hogy nagyon szomorú lesz az apukája, miatt, hogy le kell állni a vonatvezetéssel. Cette fille a acheté, je sais pas, 100 ou 150 roses. 100 vagy 150 szál rózsát vett. Et elle marchait dans le train. Körbe ment a vonaton, Elle donnait une rose à chacun. minden utasnak adott egy rózsát. Et elle demandait, pourrais-tu donner une rose à la sortie de train, mon papa? Megkérte az utasokat, hogy amikor leszállnak a vonatról, azt az egy szál rózsát adják oda az apukának. Et quand le train s'est arrêté, És amikor megállt a vonat, son papa est sorti. leszállt az apuka a Et mozdonyról, les gens venaient et ils donnaient une rose. és oda mentek az Et emberek, ils disaient que ce n'aime. mindenki adott neki egy rózsát, és megköszönte. Et tout le monde pleurait. És mindenki sírt. Délicatesse de l'amour. Ez a szeretetnek a gyengétsége. L'amitié est délicate. Mert a barátság is gyengétségből áll, és figyelemből. L'amitié, c'est demander de l'aumône. A barátság az az, hogy adományt kérek a másiktól, Humblement, alázatosan simplement. és egyszerűen. Et peut-être je vais terminer par ça. Ezzel fogom befejezni. On pourrait encore parler longtemps de l'amitié. Még hosszan beszélhetnénk a barátságról. Je voulais juste vous partager quelque chose qui est devenu important pour moi. Csak valamit megosztanék még veletek, ami fontossá vált számomra. Parce qu'un jour j'ai compris Mert egy nap megértettem, que mes relations, c'était la source la plus profonde de ma joie. hogy a kapcsolataimban van az örömöm legmélyebb forrása. Que Dieu est Trinité. Hogy Isten szent Que háromság. Père ne garde rien pour lui. Hogy az Atya semmit sem tart meg Pareil magának. le Fils et l'Esprit. És ugyanígy a Fiú és a Szentlélek sem. Mais je deviens
ami de akkor válok baráttá de Dieu et des hommes Isten számára és az emberek számára. quand je partage avec d'autres ce que j'ai reçu. Hogyha megosztom a többiekkel azt, amit kaptam. C'est pour cela que je suis contente que vous avez des moments de partage. És azért örülök neki, hogy sok időtök van a beszélgetésre, a találkozásra. Parce que je peux recevoir beaucoup de choses. Mert sok dolgot kaphatok, Mais ce qui va me rendre plus belle, de ami szebbé tesz, c'est ce que je partage aux autres. az az, amit a többiekkel meg tudok osztani. Alors prions les uns pour les autres. Imádkozzunk egymásért. Que nous puissions vivre de notre baptême. Hogy élhessünk a keresztségünk szentségéből. Que nous puissions mettre le feu de l'amour dans le monde. Hogy a szeretet tüzét vihessük a világba. Partout où nous sommes. Mindenhová, ahol vagyunk. Que nous puissions être amis de Dieu et des hommes. Hogy Isten és az emberek barátai lehessünk.